A Heves vármegyei Demjén területén korábban 7 kőbánya működött, ebből azonban ma már csak egyet használnak. Az itt fejtett köveket egészen a Tisza vonaláig szállították, és olyan épületekhez is felhasználták, mint az egri bazilika. Ma már a bányászatnak nincs nagy jelentősége, a gyógyvíznek viszont annál inkább. Ennek járok most utána. Szandi, ha azt mondom neked, hogy fáj a hátam, akkor ajánlanád, hogy beleüljek a demjéni gyógyvízbe? A bevizsgálások alapján lassítja az öregedést, jótékony hatással van a hajra, a bőrre, körömre. Fürdőkúra alkalmazása során javítja ugye a csonttörés okozta sérüléseket, reumás betegségeket, jótékony hatással van a közfényre, ortopéd műtétek elő- és utókezelésére is használják, illetve nagyon jó stresszoldó hatása is van. Hogyan használta ki, vagy hogyan használja ki a város a gyógyvíz adta lehetőségeket? Gyógy- és termálfürdő komplexumok létesültek a völgyben. Egyes termálhelyeken tengerpartot idéző hangulat van, más fürdőkomplexumok egyediségét a gerendaépületek adják. Vannak olyan fürdőegységek, ahol bel- és kültéri medencékben vannak a gyógyvizek, kamikáze csúszdák és gumiraftingos szórakozási lehetőségek is vannak a kiscsaládosok számára, illetve van egy barlangrendszer, Közép-Európában egyedülálló óriás barlangrendszer épült, egyediségét a csúszdapark adja. Hány fokos a demjéni termálvíz? Körülbelül 70 fokos, és ezt szokták visszahűteni 30-38 fokosra, hogy mindenki élvezhesse. Melyik évszakban a legnagyobb a nyüzsgés a városban? 4 évszakos termálvölgy vagyunk, télen-nyáron lehet élvezni a gyógyfürdő adta szolgáltatásokat, de gyönyörű a táj, aki nagyon-nagyon szeretne, télen ugyanúgy ki tud jönni és fürödni tud a csillagos ég alatt. Kirándulási lehetőségekre is itt van a túraútvonalunk, ahol kaptárköveket lehet megnézni. Hogyan lehet egy termálfürdőt a gyerekek vagy a kisgyerekes családok számára is vonzóvá tenni? Akár gyerekmedencével, játszótérrel, csúszdaparkkal, de önmagában a megjelenéssel is, ami a gyerekek jó kedvét szolgálja. Tudjátok-e, hogy az ország melyik részéből érkeznek hozzátok a legtöbben? Az egész ország területéről érkeznek hozzánk vendégek, Pest megyéből a legtöbben. Ez annak is köszönhető, hogy jól megközelíthető a településünk, autópályán 1-1,5 óra alatt ide érnek a vendégek. Közel van Eger is, ahol rengeteg látnivaló várja az ide látogatókat. Nem tudom, hogy hallottatok-e valaha a kaptárkövekről, ezekből Demjén területén 4 darab is van. A képződmények története pedig rendkívül rejtélyes. A 4 kőbe valaki összesen 23 üreget vájt, azt azonban, hogy milyen céllal, még mind a mai napig nem tudni. Volt, aki szerint sírhelyként funkcionáltak, mások úgy tartják, hogy áldozati helyek voltak, később pedig méhkaptárokat tartottak bennük, innen is az elnevezésük. Ez az útvonal, amin most haladok, egyébként egy nagyon különleges helyre vezet, ahol igencsak próbára teszem magam. Ez tehát a Via Ferrata. Mit jelent ez a szó, és mi a történet ennek a résznek? Jó, a jelentése vasolt utak. Réges-régen gazdasági célokat szolgáltak ezek az útvonalak, majd hogy jöttek a világháborúk, akkor a katonák használták, ugye a hegyekben is zajlottak a harcok, és ugye útvonalakat építettek ki, illetve a helyőrségek közötti útvonalakat is ezzel biztosították. Ugye mesterséges útvonalakról van szó, egyfajta sziklamászás, könnyített sziklamászás, ugye drót útvonalak vannak lépcsőkkel, létrákkal, illetve hidakkal kiépítve, és a világháborúk után a békeidőkben pedig egyre nagyobb volt a turisztikai célja, úgyhogy egyre több ilyen útvonal épült. Ugye ezekkel egy nagyon nehéz útvonalatokat is el lehet érni, úgyhogy nagyon kedvelik a turisták. A településről hogyan lehet megközelíteni ezt a területet? A falu központjában, a Sirkán ABC mögött kezdődik az útvonal, ez egy kőkultúrát bemutató tanösvé. Ez a harmadik bánya ezen a hegyoldalon, előtte van még 2, ugye külszíni fejtési bányákról beszélünk, ugye az 1900-as évekig ezeket a köveket bányázták, majd ugye a termelés, illetve a szállítás nehézségek miatt ugye befejeződtek itt a bányászatok, és akkor utána sokáig az enyészeté volt, és akkor aztán 2021-ben épült meg itt ez a pálya, 11 pályaútvonalunk van,
nehézségi szintet tekintve a B-től az F-ig. Ugye a B az a könnyebb, és az F pedig a nehezebb, mert tapasztaltabb mászóknak való. Mennyire népszerű a turisták körében? Például versenyt lehet-e itt rendezni, és hogyha igen, hogy néz ki egy itt megrendezett verseny? Verseny még Magyarországon, sőt, ha jól tudom, nemzetközileg sem volt még ilyen Via Ferrata verseny. Ugye júniusban szeretnénk egy versenyt csinálni, egy Via Ferrata versenyt, aztán meglátjuk, hogy milyen népszerűségnek örvend. Az első lesz az országban. Turisták szempontjából is egyre népszerűbb a pálya, egyre többen ismerik akár a Demint és akár a többi magyarországi pályát. Melyik pályát tervezted nekem? Van gyerekpálya? Igen, van gyerekpályánk is, ugye. Itt ugye a 6-os, 7-es elnevezési pályánk, ugye, ez B. De most vicces, ugye? Ez a 7-es pálya. Igen, Feri. Így van, tehát ez itt fölfelé, így ez a 7-es pályánk, ez olyan 30 méter hosszú körülbelül. Ne is mondd. Inkább menjünk. Mit kell csináljunk? Jó, tehát először is fel kell öltöznünk, tehát Oké, kesztyű már van rajta. felszerelés nélkül nem kezdhetjük el, jó? Jó. Akkor, ezeket egy kicsit lerakjuk. Igen. És tehát ami legfontosabb, ugye, a felszerelések közül az egyik legfontosabb, ugye a beülő és a hozzá tartozó karabinerek. Meg vagyunk, jó, ezt megkérlek, fogd meg. Lehúzod, beakasztod. És mind a kettő. Átvettük az összes biztonsági előírást, így van, ugye? Mindent átnéztünk, és most már jöhet a mászás. Jöhet a mászás. Igen. Ott jobb lábbal, majd bal lábbal föl. Ott kapaszkodok a lépcsőfokban, igen. Aha. Bal lábbal fel. Feltolod magad, igen, akár állva, akár vigolva, hogy jó esik. Ja. Felhúzod magad, fellépsz a másik lábaddal is arra a lépcsőfokra. Jó, kapaszkodsz a dózkötébe, lépjél rá a másik lábaddal is. Igen, értem. Tedd el nyugodtan, úgy. Feri, hanyadik lépcsőfokig jutottál? A harmadik lépcsőfokig, igen. Kezdésnek az nem olyan rossz, ugye? Nem, egyáltalán nem, tökéletes. Majd szerintem mutasd meg te, hogy csinálják ezt a profik. Rendben. Én feladom a harcot, és hajrá, Feri! A helyiek úgy tartják, hogy az igazi demjéni ételben gazdagon van gomba. Talán nem véletlen, hogy a településen található Közép-Európa egyik legnagyobb gombaüzeme. Itt most Józsi kalauzol minket. Mennyi gomba van körülöttünk? Rengeteg lehet. Igen, ezt így nehéz megbecsülni, de talán azt mondhatom, hogy néhány tonna csak ebben a házban biztosan van. Hogyan zajlik a gomba termesztésnek a folyamata? Milyen lépései vannak? Alapvetően 4, illetve 3 lépést szoktunk megkülönböztetni. Az első és talán az egyik legfontosabb az alapanyag előállítás, ezt gombakomposztnak hívjuk. Amikor a gombakomposztot megfelelő állapotba hozzuk, akkor beoltjuk csírával. Ez a gombaspórának tulajdonképpen a szaporító anyaga. Ez megtörténik a beoltás, így kész a harmadik fázisú gombakomposzt, és ezután húzzuk be ugye azokba a gombatermesztő házakba, ahol éppen most is vagyunk, és akkor utána kezdődik a termesztés része. És akkor ez volt eddig 3 egység, és ez még esetleg kiegészülhet feldolgozással, ami pedig konzervüzemben történhet meg főleg. Milyen termékek készülhetnek egy gombagyártó, gombatermesztő üzemben? Igen, ezt is nagyon-nagyon nehéz lenne így felsorolni, teljesség igénye mellett, de ugye tudva lévő, hogy friss piacos gombák is értékesítésre kerülhetnek, konzervált, tehát feldolgozott termékek is értékesítésre kerülhetnek, és egy másik nagyon fontos szegmens, ugye a gyógyászati készítmények, ezek jellemzően ugye különféle egzotikus gombákból készülnek, és porított formában kerülnek értékesítésre. Milyen gyógyhatása lehet a gombáknak? Jellemzően
illetve általánosságban elmondható, hogy az összes gombának gyógyhatása van, illetve az összes gomba nagyon egészséges, gyakorlatilag szinte semmi zsír nincs benne, esszenciális aminosavakat tartalmaz, ezen kívül a D-vitaminnak a provitaminját is tartalmazza, tehát még hosszan lehetne sorolni ezt az egészet, és minden egyes gombafajtára más-más gyógyhatások jellemzőek.